még egy ilyen pályázata lesz a CEBI-nek, akkor boldog örömmel adunk helyet ennek a kiállításnak is. Természetesen őszintén hiszem, hogy ez egy jól működő kapcsolatnak a kezdete. Ez egy olyan alkalom, amikor két elkötelezett partner fantasztikus eredményt tud kihozni a közös munkából, így azt gondolom, hogy például egy következő kiállítás helyszíne is örömmel lenne a Gördöllői Királyi Kastély. CEBI-nek ez a harmadik európai fotókiállítása, ahol nagyon sok ország részt vesz, és mind a háromban azt tapasztaltuk, hogy a magyarországi résztvevők azok rettenetesen aktívak, Európában a legaktívabbak, és igazi fotós nemzet vagyunk. CEBI a következő pályázatát a 2016-os év közepén fogja kiírni, ennek némileg folytatásaként, és 2017-ben lesz a vége. Hasonló eredményekre, sőt igazából még több fotóra számítunk. Egyértelműen nagyon jó érzés, hogy ilyen gyönyörű fotók között lett díjnyertes az én fotóm, és sportkategóriában első helyezést ért el. Mindig nagyon-nagyon fontos, hogy a kép az tökéletes legyen technikailag és kompozíciós szempontból, de hogyha netántán mégis egy kép valami módon mégsem annyira tökéletes, de ha a mögötte lévő tartalom és az emberi üzenet, amit az a fotográfus próbált eljutatni, és aztán ez sikerült is neki, akkor adott esetben ez minden mást felülír. És én azt gondolom, hogy most egyébként több amatőr fotós tanfolyamot is indítottam, és minden egyes tanfolyamon ezzel a meglátással, szerintelenség, de ezt mondom, de hát szóval magamat látom igazolva, hogy mindig találok a tanítványaim között olyan, vagy a hallgatóim között minden kurzuson 2, 3, 4 olyan alkotót, akinek egyszerűen a látásmódja, a fotográfia iránti alázata, odafigyelése, törekvése az ugye ezeket a dolgokat igazolja, hogy hát tényleg az ember kell hozzá, és az az egyéni látásmód, és az a fajta tudás, és ez a képeken aztán meg is jelenik, és működni fog.